Nekünk itt már nem terem babér. És ha nem terem babér, mondjuk le a rofiról, a nádról, a papírhajóról, és akár a babérról is. Európa csendes, újra csendes, levédi a ordít, újra ordít. Két kedves vendégünk, Hajós András és Fábri Sándor fog abban nekünk segíteni, hogy egy mintavita által megmutatja, hogy nagyjából a disputának mik a szabályai. A játékosok nem a saját személyes véleményüket képviselik a vita során, hanem a szerepük szerint érvelnek és beszélnek. A vitázók nem egymást fogják megdönteni, nem egymást igyekeznek meggyőzni, hanem magát a közönséget. Kezdődjön a mai mintavita. Tételmondhatunk, az egységes EU egy utópia. 100-nál 100 erős. De folytathatnám. Egy ropi törékeny, 100 ropi is. Hölgyeim és uraim, Európa itt van és itt is marad. Melegen ajánlom, hogy hát támogassuk. Ugye most itt kellene egy jó, csak annyira fönt voltam végig, hogy a vége folyét már már kevésbé jött be. Nem akarok képekben beszélni, olyan képekben, melyet sem a választóim, sem én nem értek, hiszen nem kívánok nagyon népszerű lenni ezáltal. Ez a verseny arról is szól, hogy minél több olyan fiatal legyen Magyarországon, akinek lehetősége van a középiskolában találkozni a vitázással. És hogy miért? Azért, mert ezen keresztül rengeteg olyan készséget fejleszthetnek, és sok olyan tudást szerezhetnek, amivel alapvetően föl kell lenniük vértezve, hogy sikeresen el tudjanak navigálni a közoktatásban, arról már nem is beszélve, hogy boldogulni tudjanak az életben. Hát én azt mondom, hogy nekünk ilyen rofira, ilyen Marokkóra, ilyen papírhajóra, ilyen Európára nincs szükségünk, álljunk magányosan az albérletünkben, de legalább büszkén és állva hugyozzunk a csapba. Képviselőtársam bepillantást nyújtott arra, mi történik akkor, ha nem Európához tartunk. Szerintem ez azért is fontos, mert a kommunikációs készségek nagyon jól fejlődnek ebben, és így, ahogy ezt már mondták ma, de hogy így nagyon sok mindenben fel lehet használni, így, hogy jól tudunk érvelni, meg tudunk reagálni, és hogy teljesen más vitakultúrát megismerhetünk meg. Például a nyelvvizsgának is egy témája az, hogy érvelni kell egy oldal mellett, és szerintem az nagyon sokban fejlődünk, és sok ilyen közösségi kérdéseket meg lehet így ismerni, ezáltal például az EU-ról, meg így bármilyen szinten. Ne akarjunk albérlők lenni egy olyan hazában, ami helyett a régi hazában főbérlők lehetnénk, és a magunk urai lehetnénk. Nem kell lapos tévé, nem kell mosogatógép. Kell nemes sátor, amely véd a szél ellen, és oda maradjál anyádba! Nem, tegyük is vele, az egy jó véd, nem? Maradjunk azok, akik mindig is szeretünk volna lenni, még akkor is, ha úgysem sikerül. Köszönjük szépen! Éljen Európa! Éljen! Éljek!